az emlékezet kikötőjében. Kovács László versét előadja Kovács Antal. Teli hold van, és napi egyenlőség. A felszínen rengeteg a fény, amely betölt mindent. Elsősorban az érzelmeket, a hangulatot, a benyomásokat, amelyek legyőzve az időt, mindig aktuálisak tudnak maradni az életünkben. Meg az emlékezet kikötőjében, ahová, amikor megérkezel, a kikötő holdvilágos vizén, az összes hajó táncolva leng, nálam pedig megszűnik a tér és idő, amíg szívedet átjárja a fény. Te emlékezel, hogy a fény gyermeke vagy. Én pedig a kedvenc szentélyemben vagyok, az emlékedben, a vágyaidban, a rejtélyes fantáziádban. Vagy a kivetítésedben szerepelek, ahol minden összefügg mindennel, minden, amit mondunk, hiszünk és gondolunk, befolyásol minket. És az univerzumot körülöttünk, ahol te olyan vagy, mint a legszebb érzés, amely bennem trappol, mert egy álomról mesélsz, amelyben ismerem magam, ahol mindig élmény rád nézni, mert szemed színében egy örökösen zizegő, domináns zodiákus gén. Aktoddal színezi szemem pigmentjét. Ez pedig egy mágikus kép, amely erősebb minden fényképnél. Egy történet eredete, egy gondolat kezdete, amely a mindenségben lebeg, ahol minden él, mozog és vibrál, mert isteni csodákkal vagyunk körülvéve. Ahol az egyik csoda te vagy, Isten pedig képes arra, hogy egy olyan üzenetet adjon, amely visszamegy a múltba. Meggyógyítja a tegnapot. Biztonságot ad a mába, és horgonyt vet a holnap számára, ahol az álmok szabad lebegését, az álmok szárnyalását csak a mi életünk öleli át. Ezért néha az álom az egyetlen valóság, ahol a yang és yin tulajdonságok minden tettnek, minden gondolatnak, meg a ki nem mondott érzelmeknek megrendíthetetlen energiát adományoznak. Ez az energia pedig egy hit a tárlatok világában, amelyet gondolatban kell elérni, mert a belső utazás távlatairól szól. Az élet értelmének kereséséről, amely kezdetét vette, amikor behajóztunk az emlékezet kikötőjébe. Ahol, amikor megláttalak, épp olyan voltál, mint amilyennek mindig láttalak, és úgy érzem, mindig is ismertelek. Ebben az örök keringőben, az emlékezet kikötőjében.